és milyen bölcsésznek lenni? Körülbelül olyan, mint Szent Margitnak lenni. Tehát nincs időd enni, nincs időd aludni, és mindenki bánt azért, amit csinálsz. De miért? Szól. Kovács Péter vagyok, első éves bölcsész hallgató, többi útközben kiderül. Jó. Egyben ilyen fárasztó kérdést teszek fel. Mi az 4 lába van, asztal, de nem szék? Szerinted mekkora volt a legalacsonyabb hőmérséklet az egyetemen, miután szétverték a fűtésrendszert? Ez kizárt dolog, mert nem tudom. 16 fok. 15-16 fok. Tévedés, alul az 52-esben 4 fok volt. 4 fok volt? Na hát akkor biztosan a fenti feltáj. Szerinted szépek a bölcsész lányok? Gyönyörűek, Ez az még egy. Az a szép, akinek a szeme kék, akinek a szeme kék. Ugye elájövök itt a kamera mögött. Megcsinálom. Mi akarsz tenni, ha nagy leszel, így konkrétan a szakválasztásából kiindulva? Tehát, hogy te elvégzed. Utcasöprős, mert szeretek söpörni. Igen. Valószínűleg gimnáziumi tanár. A gyerekek réme, STB. Akkor jársz pedagógiára? Igen. És mit gondolsz Szamosközinek a pedagógiai módszereiről, vagy nem Szamosközi tanít? Szamosközi egy érdekes egyéniség, biztosan sokat tud. Nem ítélkezhetek senki fölött, mert nem vagyok Isten, még félisten sem, egyszerű valami. Jól van. Köszönjük szépen. Én köszönöm. Nem kell megijedni. Gondolkoztál már el azon, hogy egyetemi éveid alatt megházasodsz? Nem. Szerinted az első magyarok kitől tanultak meg magyarul? Senki nem lopott. Kezdhetem? Igen. Sós Timóti vagyok a magyar angol szakról. Jó. Szerinted mire jó egy bölcsész diploma? Excusez. Tettem el, de remélem, hogy az 5 év alatt sikerül elmondani, hogy mire jó. Jó. Szerinted mi az irodalom? Szerintem kevés vagyok én emberként, hogy egyedül meghatározzam az irodalom fogalmát. Szerinted szépek a bölcsész lányok? Vannak köztük szépek. Van pedamodulod? Van. Mit gondolsz Szamosközi tanár úr pedagógiai módszereiről? Szamosközi tartom az egyik legjobb tanárnak. Miért? Miért? De miért? Miért? Mert legalább nem alszok el az óráján. Az egy dolog. Köszönjük szépen. Feltenni nem nagy dolgok. Az első az, hogy szerinted mekkora volt a legalacsonyabb hőmérséklet az egyetemen, miután szétverték a fűtésrendszert? Tippet, tehát bármi, ami eszedbe jut. 3000 forint. Igen. Ez már jó? Piszokja. És a harmadik kérdés az lenne, hogy szerinted egy fiúra hány lány jut a bölcsészkarba? Legalább 10. Legalább 10, köszönjük szépen. Köszi. Hello lányok, akiket várunk mi a széllel. Hello lányok, akikért kiáltunk mi éjjel. Hello lányok, minket izgat, hogyha néztek. Oh hello lányok, mert nekünk ti vagytok a péntek. Yo, hello Ági, mi a helyzet, ráérsz? Vágod, hogy a sarkon van a legjobb kávé. Hello Isabel, can you ring my bell? Közel van a petszom, ne ugorjunk fel. Hello Sárika, kiszökült a hajad, a barna is tetszett.